Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian-től, és ebben a videóban szeretnék arról mesélni nektek, hogy milyen gyógyszerek voltak, amikor én gyerek voltam. Ez miért érdekes? Azért, mert én a 80-as években voltam gyerek, ami nagyon régen volt, és akkor Magyarországon még kommunizmus volt. A videó szövegét természetesen most is elolvashatod, magyarul vagy angolul is egy PDF dokumentumban a patreon.com/easyhungarian oldalon, vagy kattints a linkre a leírásban, és a Patreon oldalon válaszd a Free Membership opciót. Szóval a kommunizmus alatt sok modern dolog hiányzott Magyarországon. Gyógyszerek voltak, igen, de például nem biztos, hogy az orvosok ismerték a legmodernebb módszereket, vagy metódusokat. Először egy múlt heti sztori, egy aktuális történet. Múlt héten bementem egy gyógyszertárba, mert paracetamolt akartam venni a kislányomnak. Nem volt beteg, de amikor tél van, és jön az influenza szezon, akkor mindig van otthon paracetamol. Na, és a gyógyszertárban mondtam, hogy jó napot kívánok, szeretnék valamilyen paracetamolt venni, olyat, ami 8 éves gyereknek jó. És az eladó megkérdezte, hogy narancsízű szirupot kérek, vagy málnásat. És akkor eszembe jutott, hogy az én gyerekkoromban milyen szörnyű gyógyszereket kaptunk. Ha szeretnél sztorikat olvasni, vagy hallgatni gyógyszerekről, és sok más témáról is, persze, akkor gyere az Easy Hungarian magazinba, vagy ha szeretnél beszélgetni erről a témáról és más témákról, chatben vagy Zoom találkozón, akkor találkozzunk az Easy Hungarian klubban. Na, emlékszem, hogy amikor én gyerek voltam, akkor nekünk is volt szirup, és emlékszem, hogy édes volt, és szerintem ilyen ánizsos íze volt, de csak néha kaptunk ilyen szirupot, ha szerencsések voltunk. Amit nagyon gyakran kaptunk, az a Kalmopirin nevű gyógyszer volt. Ez olyan, mint az aspirin, nem tudom, hogy pontosan mi a különbség a két gyógyszer között, de a lényeg, hogy az én gyerekkoromban nem volt aspirin, hanem Kalmopirin volt, és ez egy elég nagy gyógyszer volt, egy nagy tabletta, és ezért egy kanál vízbe tették, és akkor a vízben ez a tabletta puha lett, és akkor könnyebb volt megenni. Hogy milyen volt az íze? Nagyon-nagyon-nagyon keserű, de tényleg nagyon keserű volt, és ez a textúra, ez olyan volt, mintha hányást ettünk volna. A hányás azt jelenti, hogy valamit eszem, és visszajön, és ez a hányás. És tényleg ez a víz, és puha dolgok úsztak a kanál vízben, és az egész keserű volt, soha nem fogom elfelejteni, és még mindig érzem itt a számban az ízét. Fúj, szörnyű volt. A videó előtt megkerestem ezeket a régi gyógyszereket, hogy léteznek-e még, és hogy milyen betegségre használják ezeket, és most azt olvastam, hogy ezt a Kalmopirint tilos 12 év alatti gyerekeknek adni. Amikor én kaptam Kalmopirint, akkor 12 év alatti gyerek voltam, ez biztos, de ez nagyon régen volt, tényleg 35-40 évvel ezelőtt. Gondolom, hogy ma már nem kapják ezt a gyerekek, remélem. Ha betegek voltunk, csak egy kicsit is, akkor általában antibiotikumot kaptunk. Nem tudom, hogy ez más országokban hogyan működött, hogy Nyugat-Európában is ugyanez volt a helyzet, vagy nem. Nekem az az elméletem, a teóriám,
hogy talán a szocializmusban nem volt szabad betegnek lenni, mert mindenkinek dolgozni kellett, és építeni a boldog szocializmust, és szerintem talán ezért is kapott mindenki antibiotikumot, gyerek is és felnőtt is, hogy gyorsan meggyógyuljon, és tudjon dolgozni. Ha ma beteg vagyok, vagy a kislányom beteg, akkor otthon maradunk, pihenünk, sok teát iszunk, és várjuk, hogy az immunrendszerünk dolgozzon. De az én gyerekkoromban kicsit köhögtem, ez a köhögés, vagy kicsit fájt a torkom, azonnal antibiotikumot kaptam. És nem volt nagyon sokféle gyógyszer Magyarországon abban az időben, általában 2 verzió volt. Ha beteg voltam, akkor leggyakrabban Maripent kaptam, ez egy antibiotikum, és Radipont, ami egy köhögés csillapító. Tehát, ha nagyon köhögsz, akkor segít, hogy kevesebb legyen a köhögés. Ez a köhögés csillapító. Tehát Maripen plusz Radipon, ez volt az állandó kombó, az állandó kombináció. Ha ez nem segített, vagy mondjuk nagyon-nagyon beteg voltam, akkor kaptam Sumetrolimot. És kész. Ez a 2 lehetőség volt. Ha egyik sem segített, akkor talán kaptál injekciót. Persze nem tudom pontosan, hogy ez csak az én falumban, és az én régiómban volt jellemző, vagy az egész országban, de az biztos, hogy nálunk ezeket a gyógyszereket adták mindig, és tényleg az egyik ok talán az volt, hogy gyorsan meg kellett gyógyulni, és óvodába vagy iskolába kellett menni, vagy felnőtteknek a munkahelyre, és építeni a boldog szocializmust. A másik ok talán az volt, hogy a 20. század az a penicillin évszázada, felfedezték a penicillint, végre meg tudták gyógyítani a komolyabb betegségeket is. Például ma már egy tüdőgyulladás miatt nem szoktak meghalni az emberek, régen sajnos ez megtörtént. Szóval azt gondolom, hogy talán emiatt is lehet az, hogy a 20. században nem igazán voltak népszerűek a természetes gyógymódok. Ma nagyon sokat lehet olvasni és hallani arról, hogy melyik növény hogyan segít, hogyan erősíthetjük az immunrendszerünket természetesen, de szerintem a 80-as években senkit nem érdekelt, hogy milyen természetes gyógyszerek vagy természetes gyógymódok vannak, legalábbis itt Magyarországon szerintem ez senkit nem érdekelt. Biztos vagyok benne, hogy nagy különbségek voltak különböző országok között is, mert az Easy Hungarian klubban beszélgettünk, vagy a VIP programban, igen, szerintem a privát programban beszélgettünk, és ott több diák mondta, hogy ja, igen, gyerekkoromban egyszer kaptam antibiotikumot, amikor nagyon beteg voltam. És így néztem, hogy egyszer? Én minden hónapban egyszer kaptam antibiotikumot, akkor is, ha csak kicsit köhögtem, vagy kicsit folyt az orrom, ugye folyik az orra, amikor kell, folyt az orrom, mindig antibiotikumot. És persze nem csak antibiotikumot kaptunk, hanem vitaminokat is. A húgom és én elég sok vitamint szedtünk gyerekkorunkban, mert nagyon sokat ettünk, de nagyon soványak voltunk. És az anyukám mindig aggódott, hogy valami probléma van velünk, de ez most is így van, felnőttek vagyunk, és még most is nagyon sokat eszünk, és soványak vagyunk. És most ennek nagyon örülök, mert nagyon szeretek enni, és bármit ehetek, és ez jó. Szóval volt egy multivitamin, amire emlékszem, ez a
Polyvitaplex. Arra emlékszem, hogy piros vagy narancssárga színe volt, és ha nem nyelted le azonnal, ugye ez a lenyel, nem nyelted le azonnal, hanem a szádban tartottad, akkor a szád, a nyelved és minden piros színű lett, vagy ilyen sötét narancssárga. Volt egy másik vitamin, szerintem az A-vitamin volt, mert nekem rossz a szemem, és a húgomnak is, és ezért mindig kaptunk A-vitamint, mert az segít a szemnek. És ez nem filmtabletta volt, hanem egy nagy, kerek, keserű, nagyon rossz ízű tabletta, és nem tudom miért, de egészben kellett lenyelni, de a tabletta akkora volt, mint az én fejem, és ezt kellett volna 12 éves koromban egészben lenyelni. És emlékszem, hogy így mindig visszajött, úgyhogy nem volt nagyon sikeres ez a projekt, és még mindig rossz a szemem, nyilván. Azt gondolom, hogy ma már megszoktuk, hogy a gyógyszerek finomak, például vannak szirupok a gyerekeknek, vagy nem finomak, de nagyon kényelmes lenyelni őket, mert filmtabletták vagy kapszulák, és akkor nem érezzük az ízét. Néhány évvel ezelőtt, már felnőtt voltam persze, újra találkoztam egy rossz ízű gyógyszerrel, nem gyógyszerrel, hanem gyógynövényel. Ez a medveszőlő levél teja. A medveszőlő levél, ez a növény neve, és ez a növény segít, ha valamilyen problémád van, a férfiaknak segít prostata problémákkal, és a nőknek a felfázással. A felfázás az akkor történik, ha például hideg vízben ülsz sokat, és akkor lent felfázol. Na, és mentem a gyógyszertárba, kértem medveszőlő levelet, hazamentem, elolvastam az instrukciókat, és csináltam medveszőlő levél teját. Megkóstoltam, és ez volt a legkeserűbb dolog, amit valaha éreztem egész életemben, amit ittam vagy ettem. Persze a gyógyszerek is keserűek, de ez borzasztó volt, szörnyű, tényleg. És mivel már én is megszoktam, hogy a gyógyszerek, a mai gyógyszereket nagyon kényelmes megenni, és nem szoktak túl keserűek lenni, ezért visszamentem a gyógyszertárba, és mondtam, hogy hát szerintem valami probléma van ezzel a medveszőlőlevéllel, mert nagyon keserű. És kérdeztem, hogy tudna segíteni, hogy nem tudom, valamit nem csináltam jól, amikor a teát készítettem, vagy mi lehet a probléma. És az eladó a gyógyszertárban nagyon mérges lett, és azt mondta, hogy ez egy gyógyszer, nem azért van, hogy finom legyen, és igaza van, ha kapsz egy gyógyszert, akkor nyilván nem az a legfontosabb, hogy finom legyen, hanem az, hogy segít a betegségeden. Az a kérdésem, hogy nektek volt ilyen nagyon rossz ízű gyógyszeretek gyerekkorotokban, vagy felnőttként? Ha van valami jó sztoritok, akkor írjatok kommentet, és ne felejtsétek el, hogy a videó szövegét, az egész szöveget magyarul és angolul is el tudjátok olvasni a Patreonon, mint mindig. Nézzétek meg a patreon.com/easyhungarian, és ott választhatjátok a Free Membership opciót, vagy kattintsatok a linkre itt a videó alatt a leírásban. Ha szeretnétek több sztorit olvasni, hallgatni, akkor gyertek a magazinba, és ha beszélgetni is szeretnétek a témáról, akkor találkozzunk az Easy Hungarian klubban. Jó tanulást kívánok nektek, sziasztok!